Sziasztok! Megnézzük, hogy valaha szeretett személyed, mi a helyzet vele, mit kell tudnod róla most, mit akar-e még tőled valamit, mi van vele, jön-e feléd, persze csak hogyha akarod, de hogyha itt vagy és nézed, akkor valószínűleg akarod, úgyhogy most akkor ezt nézzük meg. Először is megkérdezzük azt, hogy mi a helyzet ezzel az ex-el. Aki lehet férfi és lehet nő, ezt rád bízom. Tehát mi a jelenlegi élethelyzete ennek a régen szeretett személynek? Mi a helyzet vele? Mit tudhatunk meg az ő élethelyzetéről? Úgy tűnik, hogy nincs túl vidám hangulata mostanában, bár alapvetően nem olyan rossz az életkörülménye, hiszen a szerencsével kezdődik, és középen is a váratlan öröm szerepel, tehát mind a két helyen, vagy mind a kettő arra utal, hogy azért egy viszonylag jó körülmények között van, bár nem élvezi annak ezt a körülményt. Úgy látszik, hogy van emögött az is, vagy lehet emögött az is, hogy sok veszekedés, ami újra és újra kiújul, ami a legváratlanabb időpontokban és legváratlanabb helyen jelentkezik, és ezt ő nehezen éli meg. Bár amúgy meg jó lenne neki, hogyha ezt ő valahogy tudná kezelni. De akkor megkérdezzük, hogy miért van itt a szomorúság, miért érzi ő, vagy miért éli ő ezt így meg. Erre kérdeznék rá. Hát olyan, mintha egy új kezdetben reménykedett volna, de aztán minthogyha nem úgy sültek el volna a dolgok, nem úgy sikerültek volna, mint amikben ő reménykedett, hanem olyan valótlan állítások hangozottak el, amire ő a reményeit építette, hogy ami azt eredményezte, hogy ő csalódott, és ezt ő nem szereti, vagy hát ő nem tudja, mit csináljon vele. De akkor megkérdezzük itt most a bosszúságot is, hogy milyen viták, vagy hát ha ez a vitákra így rá látunk jobban. Hát egyes esetekben még mindig te vagy a porondon. Egyes esetekben azért lehetnek ezek a viták, mert időről időre te feltűnsz ott az ő jelenlegi életében, és olyan, mintha azt mondanák, hogy vagy azért vannak ezek a viták, mert te miattad ő megváltozott, te miattad ő nem úgy viselkedik, nem azt csinálja, amit megígért, vagy amit gondolnának a környezetében, hogy hogyan kellene viselkednie, és lehetséges, hogy sok esetben erről van szó, hogy még mindig te vagy az ok azért, amiért ott ezek történnek, és nem zárom ki azt, hogy alapvetően ennek van valóság alapja, hiszen amúgy meg jó lehetne az élete, de ha ő például visszafele néz, akár csak te is, akkor ezt a környezete érzékeli, és akkor emiatt lehetnek viták és veszekedések, amit mutatnak a lapok. Tehát úgy tűnik, hogy ez az ex még a múltjával küzd,
vagyis, hogy veled. De akkor megnézzük, hogy mit gondol rólad. Mit gondol rólad ez az ex? Milyen gondolatai vannak ennek a valaha szeretett személynek a nézővel kapcsolatban? Mit gondol róla? Hát, nagyon szép emlékei vannak veled kapcsolatosan, szomorú, de szép emlékei, és hát egyes esetekben nagyon is úgy gondolja, hogy nagyon is megvolt a kémia köztetek, és az nagyon jól működött, és erre ő még gyakran gondol, szomorúsággal gondol, de olyan, mintha azt is gondolná, hogy nektek sorszerűen kellett elválni, és mint hogyha ez így le lett volna kommunikálva köztetek, de lehetséges, hogy egyes esetekben arról volt szó, hogy ezt így szépen rendesen megbeszéltétek, hogy bár a kémia jól működik, de egyébként az élet többi része nem, és így szűnt meg a kapcsolat. De van, akinél nem erről van szó. Megkérdezzük akkor, hogy mit jelent itt a szerencsétlenség, mit tudhatunk meg még arról. Hát egyes esetekben arról lehetett szó, hogy neki voltak olyan függőségei, amitől nem akart megválni, amihez nagyon is ragaszkodott, és bizonytalan is volt abban, hogy ezt te hogyan viszonyulsz hozzá, illetve hogy abban volt még bizonytalan, hogy téged válasszon, vagy a függőségét. És úgy látszik, hogy lehet, hogy az ő függőségét választotta. És akkor a szomorúságra is kérnék szépen. Még. Hát most úgy látom, hogy vágyik az érzésekre, vágyik a szerelemre. Lehet, hogy a múltban azt választotta, hogy az ő függőségét részesíti előnyben. Most meg azt siratja, hogy ő akkor azt választotta, de megkérdezzük itt, hogy mit lehet tudni az állandóságról a tekintetben, hogy ez jelenten nála bármit is, vagy csak most azért siratja a régi múltat, mert hogy nincs jelen, de ha jelen lenne, akkor lehet, hogy nem is siratná. És akkor erre kérnénk szépen az állandóságra még plusz információt, hogy mit. Hát lehetséges, egyes esetekben arról van szó, hogy ő annyira ragaszkodik az ő saját komfortzónájához, a megszokásához, ahhoz az életvitelhez, amit élt, hogy nem akar ezen változtatni, és kitart amellett, és lehetséges az is, hogy most ébred rá erre, hogy neki esetleg nem csak a függőségével volt itten bizonytalankodása, hogy azt válassza, vagy téged, hanem tulajdonképpen az ő élethelyzetét is bele kell ide számítani. Viszont valószínűleg nem vette figyelembe, hogy itt mély érzelmek alakultak ki benne, és hogy ez milyen fájdalommal jár. És ez is jelentheti most az ő dilemmáját, amit pillanatnyilag megél, illetve amikor rád gondol, ez így minden beletolul az agyába, és ezt így mindent próbálja megérteni, feldolgozni, de úgy látom, hogy csak próbálja, mert egyenlőre ezzel nem jut előbbre,
addig biztosan nem, ameddig a múltba temetkezik, tehát ahhoz, hogy előbbre jussunk, a múltat át kell rágni, hogy ki is, vagyis hogy ő mit hibázott, mindenkinek saját magában, tehát nem a másik mit hibázott, hanem hogy mindenki saját magában mit hibázott, és utána lehet tovább lépni, és kell is. De megnézzük, hogy akkor mit érez még irántad, mert itt láttunk ám minden szépet, ami a gondolataiban van, de mit érez irántad? Mit érez irántad? Amennyiben volt közöttetek ilyen tartós kapcsolat, házasság vagy együttélés, tehát ami úgy együtt voltatok, akkor az érzéseiben az mutatkozik meg, hogy ahhoz nagyon is kötődik, bár egy új szakasz kezdett az életében, az viszont nem hozta meg azt az eredményt, amit ő várt tőle. Abban az esetben, ha nem volt köztetek még ilyen kapcsolat, hanem mondjuk neki van másik kapcsolata, akkor azt mutatja, hogy ott az egy nem túl jól működő kapcsolat, és ott próbált meg új szakaszt indítani, de arra is az érvényes, hogy nem igazán jött be neki, hogy az új szakasz az jól működjön, pedig ő úgy gondolta, hogy hátra hagyott mindent. És akkor itt megkérdezem azt, hogy mit tudhatunk meg a hamisságról. Ez a hamisság, ez jelentheti azt is, hogy nagyon erősen ragaszkodott ahhoz a kapcsolathoz, és azért próbált új szakaszt indítani benne. Hát itt most inkább arra utalnak, hogy a veled való kapcsolatát hagyta abba egy másikért, vagy egy másik kapcsolatért, és ott indított újat, és az nem jött be neki. Tehát itt most arra mutatnak rá, és akkor még a kevés pénzre kérdeznék, hogy mi az, amit ő hiányol, mi az, amit nem kap meg itt ebben az új szakaszban. Lehetséges, hogy a munkaterületén sem mennek jól a dolgok, lehetséges, hogy ott a kapcsolaton belül vannak olyan élethelyzetek, amikor így nincs meg az a közelség az együtt élő személyek között, ez a társas magányban létnek az állapotát mutatja, és azt is mutatják még, hogy itt nem élik meg azt az örömöt, ami a két személy vagy több személynek a mindennapi életében jelentkezhet. Tehát, hogy együtt élnek, de ez senkinek nem jelent örömöt, inkább ilyen kényszerűséget érzékelek itt, hogy olyan, mintha muszájból lenne az, hogy ők együtt élnek, és muszáj lenne az, hogy most kerülgessük egymást, és nézzem azt, hogy most ő megy a fürdőbe, most én megyek a fürdőbe, most mit csinál, szóval, hogy valami ilyesmit érzek ebből. És akkor a tolvajra is kérnék szépen. Hát igen, tehát itt ugyanazt látom, tehát hogy itt egy másik személyről van szó, tehát akivel most kapcsolatban van, vagy azzal
akivel indította újra ezt a kapcsolatot, sokat gondol rá, és sokat a múltra, a veled való közös múltjára, és próbálja lezárni, de hát, mint látjuk, itt se hétköznapi örömök nincsenek, tehát semmi különösebb olyan dolog nincs, amitől ő jól érezné magát, és nem maradt más számára, mint az, hogy állandóan a múltban mereng, és a múlton mereng, hogy milyen jó volt. Nem azt látom belőle még mindig, hogy elgondolkodna azon, hogy mi az, amit elrontott, mit kellene másképp csinálni, hanem inkább csak azt, hogy jaj, de jó volt akkor, jaj, de jó volt ez. Szóval egy ilyen stílusban, hogy az úgy jó volt, de mi lenne helyette. Szóval, hogy mit kellene most tenni, azt úgy nem látszik. De akkor megnézzük, hogy akar-e még tőled valamit, fog-e valamit tenni feléd, vagy veled kapcsolatban, jön-e feléd. Lássuk akkor, hogy mi várható ettől a személytől, a néző irányába, ettől a régi szerelemtől, ex-től, a néző felé mi várható a következő néhány napban, egy-két, vagy egy hétben, mi várható tőle, mire számíthat a néző tőle. Hát, nagyon örülne neki, hogyha újra együtt lehetnétek, hogyha újra együtt megélhetnétek azt az együttlétnek az örömét, a boldogságát, kitartóan, hosszan, de ennek kevés esélyét látok, és ugyanakkor tele van félelemmel is, és akkor rá is kérdezek, hogy miért van tele félelemmel, mi ez a félelem az ő életében, mi ez a féltékenység itt. Mit tudhatunk meg erről? Ó, hát igen. Hát attól fél, hogy a köztetek lévő távolság, a múlt az elillan, és megszűnik, és akkor ő ott marad az emlékeivel, és a kevés pénzre is kérnék szépen. Hát igen, itt megint azt mutatja, hogy nagyon magába merül, és magában mélyed, és gondolkodik, de megint csak a múlt felé néz, és a múltat bámulja, és nem arra, hogy milyen a jövő, és akkor az utazásra kérnék, hát ha arra kapunk valamit. Hát inkább hagyja csitítani, vagy hát magában elcsitulni, elhamvadni a vágyakat, de úgy látom, hogy mivel újabb és újabb akadályok merülnek fel, ezért így konkrét találkozást nem látszik, nem mutatnak alapok, legalábbis nem jellemző, hogy ez így sok ótok esetében előfordulna. Ez az ember a múltjában él, a múltban néz, se a jelenben, tehát nincs a jelenben, és a jövőt sem foglalkozik, csak a múltban, a múltat siratja. Nem tudom, hogy akartok-e hozzá még ilyen erősen kötődni, vagy mi az, ami megnyugtatna titeket. Ha meg tudjuk nézni, akkor a lenti elérhetőségen kereshettek ez ügyben. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, ha megírjátok azt, hogy mit gondoltok, annak is örülök, és ha lájkoltok, feliratkoztok, azért is hálás vagyok, és köszönöm szépen, és egyébként pedig mindenkinek kívánok minden jót. Sziasztok!